Sokan nem tudják, milyen a bőrtípusuk, ezért kutya sok pénzt kidobnak olyan termékekre, amik nem segítenek a bőrük javulásában. Ezért most egy percben elmondom neked az egyes bőrtípusok jellemzőit, és hogy hogyan ismered fel őket. Van a normál, száraz, zsíros és a kombinált normál. A normál bőrtípus normális bőrre vonatkozik, problémamentes, puha felszín jellemzi. A száraz bőrtípust olyan bőr jellemzésére használjuk, amely kevesebb fagyút termel, mint a normál bőr. A száraz bőr jelei feszülő, érdesérzés, hámlás, bőrkemédes. A zsíros olyan bőrtípus, amelynek fokozott a fagyú termelődése. Zsíros bőr hajlamos a komedókra, miteszerekre, pattanásokra. A kombinált bőr két bőrtípus kombinációja, a szárazé és a zsírosé. A kombinált bőr problémás lehet, mert a túlzott fagyú termelődés zónáiban miteszerek és gyulladásos folyamatok indulnak be. Ennek megfelelően válasz bőrápolási terméket, és a bőröd meg fogja köszönni.